Úgy tudják tájtani, de engem legalább tőlem tanul. Csinálj már, baszki! Ha várjál már, hát be kell maradítani. Na nézd csak. Elveszem minden ezt a példát, hogy úgy van legyen. Tessék. Na figyelj! Látod? Igen. Ada! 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 Hát próbáljam én. Várja! Tanulj a mestertől! Csinálj. Ne, látod, ez teljesen szétört. Csak most én. Vigyázz.